1915-ben a Földművelésügyi Minisztérium megalapította Budapesten a Magyar Királyi Gyógynövénykísérleti Állomást, a mai Gyógynövénykutató Intézet jogelődjét. Az alapítást követő évtizedekben a Gyógynövénykísérleti Állomás kutatói és kutatófejlesztő bázisa nemzetközileg is elismert tudományos hátteret biztosított a hatósági gyógynövényminősítés és a gyógynövénykutatás számára. Kiváló szakmai felkészültségű, elhivatott gyógynövénytudósok Giovannini Rudolf, Rompál, Boros Ádám, Szatmári Géza, Békési Miklós, Szálender Károly, Augustin Béla szakmai irányításával fáradhatatlanul tevékenykedtek a gyógynövénydrogok minőségének fejlesztésében. Nevükhöz fűződik a magyar gyógynövényügy tudományos és gyakorlati megalapozása, a hazai gyógynövénykutatás elindítása és európai színvonalúvá fejlesztése, a gyógynövények botanikai leírása, honosítása és termesztésbe vonása, a gyógynövények és drogok vizsgálata, normalizációja, az ellenőrzési rendszer kidolgozása és működtetése, ami példaértékű volt egész Európában, és világhírnevet szerzett a magyar gyógynövénynek. Az először Magyarországon bevezetett gyógynövényminősítési rendszer követendő modellt szolgáltatott az európai országok számára. Intézetünk irányító, oktató és ellenőrző szerepe a gyógynövénydrogok előállításában, minősítésében és a minőség védelmében kifejtett szakmai tevékenység eredményeképpen hazánk évtizedeken keresztül vezető helyet foglalt el az európai drogkereskedelemben. ...1957-től az Ügligeti villaépületben működő Gyógynövénykutató Intézet Tétényi Péter professzor irányításával működött tovább. A GNKI új Budakalászi Kutatóközpontjának ünnepélyes felavatása 1973-ban Tétényi Péter igazgató intézetépítő, ismételt intézet alapító munkásságának kiemelkedő eredménye volt. Tétényi professzor kialakította és tovább erősítette az intézet gyógyszeripari kapcsolatrendszerét. Ekkor indultak azok a célirányos kutatások, melyek eredményeként kialakultak a MÁK, a Digitalis, az Anyarozs és Amzónia nagyüzemi termesztési rendszerek, biztosítva a gyógyszergyárak drogalapanyag igényét. 1982-től az intézet az Ipari Minisztériumhoz tartozó 6 gyógyszergyár közös vállalataként működött. Az 1967-től 1990-ig tartó időszak alatt a kutatóhely hatóanyagra nemesített új fajtái, szabadalmai, termesztési módszerei és analitikai izolációs technikái révén a gyógyszeripar biológiai háttérintézményévé és a gyógynövénykutatás egyik világszerte elismert központjává vált. 1990-től dr. Nyireri Szabolcs elnök igazgató 16 évig vezette az 1915-ben alapított Gyógynövénykutató Intézetet. A rendszerváltást követően a gyógyszeripari kutatás-fejlesztés megtorpanása, a pénzügyi források kivonása az intézet életében is komoly nehézségeket okozott. Az intézet alapvetően tudományos kutatási jellegének megőrzése mellett a hatósági gyógynövénydrog minősítés feladatait ellátva tevékenységét kiegészítette lapkiadással, konferenciaszervezéssel és gyógyszergyártással. 2004-ben a GMP-konform gyógyszergyártás új gyártóüzemi megvalósítása az intézeti erőforrások legstabilabb pillére lett. 2008-tól az alapításának centenáriumára készülő Gyógynövénykutató Intézet a Pannon Pharma cégcsoport tagjaként önállóságát megtartva Pallós József Péter igazgató irányításával Budakalászi kutatási bázisán a Duna-Ipoly Nemzeti Parkhoz tartozó védett 5 hektáros természetvédelmi területén működik tovább. A napjainkban jogutódként működő Gyógynövénykutató Intézet főbb tevékenységei. Génbank, génrezerváció és biodiverzitás kutatásokkal intézetünk fenntartja és fejleszti az 1986-ban létesített gyógynövény génbankban őrzött mintegy 1000 magtételkészletet a gyógynövény génmegőrzési stratégia szerint. A hagyományos magtárolásos fenntartás mellett intézetünk 1984-ben Tétényi professzor által létesített
kemotaxonómiai botanikus kertjében lévő 1100-1300 gyógynövényfaj közül több természetvédelem alatt áll, így a gyűjtemény egyben élő génrezerváció. A kemotaxonómiai botanikus kertet 2003-ban védetté nyilvánították. A botanikus kert védetté nyilvánításának célja a botanikus kerti gyűjtemény kiemelkedő értékének, a Magyarországon egyedülálló és nemzetközileg is jelentős Dahlgren-féle kemotaxonómiai rendszerű növénygyűjtemény fenntartása és fejlesztése, a termesztett gyógynövények hatóanyag törzsállomány és génbank szerepének megőrzése, a Pilis kert tematikus növénygyűjtemény fenntartása és fejlesztése, a botanikus kert növénygyűjteményi szerepének megőrzése és fejlesztése a gyógynövény szakismereti oktatásban. A biológiai sokféleség, a biológiai diverzitás további feltárására, a magyarországi gyógynövény élőhelyek botanikai vizsgálatára, az egyes nemzetségek, fajok, populációk, társulások in situ regisztrálására irányuló tevékenységünket az egész országra kiterjedően végezzük. A Gyógynövénykutató Intézet nemesítési stratégiája magában foglalja a gyógynövényfajok hatóanyag főkomponensre történő szelekcióját, a hatóanyag tartalom emelésére és a drogprodukció növelésére irányuló szelekciót. A morfofenológiai egyöntetűség és a genetikai markerek kialakítása elsősorban a fajtaminősítés és a fajtavédelem szempontjából fontos. A Gyógynövénykutató Intézetben évtizedek óta folyó máknemesítési kutatások elsősorban a magas alkaloid tartalmú mákfajták fejlesztésére irányulnak. A magas alkaloid tartalmú különböző alkaloid spektrumú Papaver somniferum, a magas tebain tartalmú Papaver bracteatum és az étkezési mákmag előállítás szolgáló alkaloidmentes Papaver somniferum fajták nemesítése a klasszikus és molekuláris biotechnológiai módszerekkel világszínvonalon folyik, államilag elismert fajtáink és termékeink iránt az európai piacvezető cégek folyamatosan nagy érdeklődést mutatnak. Intézetünk 1959 óta több mint 50 gyógynövényfajtára kapott állami elismerést vagy szabadalmat. Fajtafenntartási munkával 30 regisztrált gyógynövényfajta folyamatos, szelekciós megőrzéséről gondoskodunk. Agronómia, agrotechnika, agrotechnológia. Tevékenységünk kiterjed a már termesztésben lévő gyógynövényfajok agrotechnikájának továbbfejlesztésére, új növényfajok termesztésbevételére, a termesztés technológia optimalizálására, az elsődleges és a másodlagos feldolgozás technológiai módszereinek fejlesztésére. Az Európai Gyógyszerügynökség irányelveinek megfelelő GACP rendszer helyes termesztési és gyűjtési gyakorlat kidolgozását a termesztett és a gyűjtött gyógynövénydrogokra folyamatosan végezzük. Minőségbiztosítási, minőségellenőrzési tevékenységünk kiterjed az évi több tízezer nemesítési, fajtafenntartási növényi minta analitikai vizsgálatára. A K+F kísérleti minták analitikai vizsgálata folyamatos növényanalitikai kutatásfejlesztést igényel, kromatográfiás és kapcsolt módszerek és egyéb analitikai módszerek fejlesztésével. A növénynemesítési kutatások analitikai háttere évi 20-25 ezer folyadék és gázkromatográfiás vizsgálatot jelent. Fitotechnológiai feladataink. Új hatóanyag komponensek izolálására, növényi extraktumok extrakciós technológiájának kidolgozására irányulnak. Minőség ellenőrzési feladataink kiterjednek a gyógyszergyártás kiindulási anyagainak és csomagoló anyagainak az Európai Gyógyszerkönyv szerinti vizsgálatára, gyártásközi és késztermék minőség ellenőrzésekre, valamint gyógyszerstabilitás vizsgálatok, analitikai módszervalidálások, gyártási folyamatvalidálások és tisztításvalidálások végzésére, tradicionális és új növényi gyógyszerek törzskönyvi dokumentációinak analitikai kidolgozására. A Gyógynövénykutató Intézet új korszerű gyógyszergyártó üzemében elsősorban folyékony gyógyszerformájú készítmények, gyógynövény alapú termékek gyártását végezzük. GMP hatósági engedéllyel végzett gyógyszergyártási tevékenységünk kiterjed gyógyszerkönyvi növényi kivonatok, tinktúrák, oldatos cseppek gyártására és csomagolására, valamint az aquapurificata előállítására és csomagolására. Intézetünk több évtizedes tapasztalattal rendelkezik a gyógynövény alapú gyógyhatású készítmények fejlesztésében és gyártásában.
Intézetünkben az elmúlt 20 évben több mint 60 gyógynövény alapú terméket fejlesztettünk ki. Ezek közül kiemelt jelentőségűek a gyógyhatású készítmények, melyek közül a legfontosabb terápiás hatásirányú készítményeknél a Colavit, Diuro, Prostagutta Fusike, Resculini és Robofit belsőleges oldatos cseppeknél kezdeményeztük a tradicionális növényi gyógyszerré történő átminősítést. Gyógynövény alapú kozmetikai készítményként Magyarországon és külföldön ismételten gyártjuk és forgalomba hoztuk az égés ellen évtizedek óta ismert és alkalmazott Irix és Naxol sprayt, melyek növényi hatóanyagai hűsítő, bőrnyugtató, regeneráló hatásúak. A termékek kiválóan alkalmazhatóak a napozás vagy szolárium okozta leégésekre, a forró folyadék vagy tárgyak okozta égésekre, rovarcsípésre, viszketésre, a kivörösödött bőr csillapítására. Rendszeres oktatási, továbbképzési és szaktanácsadói tevékenységünkkel elősegítjük a kistérségek gyógynövény-vertikumának fejlődését. Szakmai fórumok szervezésével és megtartásával a gyógynövénykutatás fejlesztés aktuális témaköreire, szakterületeire hívjuk fel a figyelmet.